Hát, jó reggelt kívánok, magyarok! Az ellepett, hóval ellepett országból. Üdvözlök mindenkit! Gondolom sokan elindultak már, nagy nehezen. Én sem tudtam könnyen elkezdeni ezt a napot, mert csak el kell menni az újságoshoz. De szerencsére a posta és a lapker megoldotta ezt a bonyolult kérdést, úgyhogy megtaláltam kedvenc lapunkat, a Népszavát, melyet 1873-ban. Szép jó reggelt, üdvözlöm Anikó! 1873-ban alapítottak, és azóta rendületlenül kitart. Ezt azért is hozom szóba, mert tegnap este a Spinoza kávézóban volt szerencsém meghallgatni a laptulajdonost, volt kollégámat, képviselőtársamat, Puk Lászlót. Erről is van egy tudósítás a mai lapszámban. Ellenben nem húzom az időt, és felhívom Nagy Györgyet, mert hogy mai lapszámról Nagy Györggyel fogok beszélgetni. Mit ajánlunk önöknek? Hát majd ez a, most kedves itt, ha Náthámra gondol, akkor már hogy a Spinozáról? Na szóval, hogyha a Náthámra gondol, hát az ilyenkor van. Az édes dolog volt, hogy tegnap Horváth Gábor azt kérdezte tőlem, amikor találkoztunk a Népszava főszerkesztője ott a Spinozában, hogy hát milyen jól mozgok én ezzel a lábbal. Hát az a helyzet, hogy egyrészt fakír vagyok, másrészt amikor megemelem a fenekemet, akkor, és elmegyek valahol, akkor azért időleges fájdalomcsillapításon van szerencsém csinálni. De péntek reggel megyek izotópos térvizsgálatra, és aztán majd meglátjuk, hogy leszek. De hát mindenképpen szét kell vágni úgyis, és ki kell cserélni benne a titánt, már hogy a térdemben. Na, de nem traktálom önöket ilyesmivel. Mindenesetre köszönöm a kérdést, az érdeklődést és az együttérzést. Végül is csináltam én már ilyet 3 évig, amikor szétverték a térdeimet, akkor 3 évig vártam a várólistára, amire a műtétre sor került. Úgyhogy a fájdalomtűrő képességem az meglehetős. Na, Nagy György következik. A Szomót azt nem láttam. Hát nem állítom, hogy minden egyes Spinozás rendezvényen ott vagyok, de egyre többször. Jó kis hely az, és a Rangosra jó beszélgetések zajlanak. Hát újságírók voltak szép számmal. Na majd azért még ejtek erről szót. Hát mondjuk az különösen érdekes kérdés volt, megkérdezte a Rangos Kati, hogy hányan vannak a jelenlévők közül, akik népszavaolvasók. Eközben egyébként ezeknek az embereknek a zöme politikával, közélettel foglalkozó személy volt. Olyan értelmezhetetlen nagyságrendben voltunk, azok, akik akár előfizetőként, akár napi vásárlóként népszavát olvasnak, kimondhatatlanul, tehát mit tudom én, az 1% alatt, sőt. Volt egy kis pulparli a Gulyás Marcival, mondjuk ő is úgy csapkodta magát ott a földhöz, mint az ítélőbíró, aki megmondja a tutit, hogy mit kell volna csinálni az elmúlt 30 évben, hogy hát igen, szoktam olvasni az online-t. Azt tudja, ilyenkor szoktam mondani azt, hogy na jól menjen mindenki el. Nem mindenki, de azért nem mindenki. Hívom Gyurit. Ez mulatságos volt, tényleg, ez nagyon jót röhögtem. Ez most miért villog? Miért villog? Itt van ez a kis kütyű, és ez most villog. Szavad, Gyuri!
Szervusz, szervusz. Na, te hogy kikászálódtál már a hóból? Nem, én ugye otthon ülök, és szerencsére, mivel van tető a fejem fölött, nem esik be, úgyhogy béke jó kedv. Ó, nekem csak reggel kellett az újságért elmenni. Na szóval, jó van, nagyon. Te nem voltál ott tegnap a Spinozában, ugye? Nem láttalak. Nem, tegnap édesanyám születésnapja okán voltunk színházba, és ugye sok mindenkivel merek vitatkozni az életben, anyámmal nem. Amúgy meg egyébként... Ő élvezett elsőbséget. Hát na nyilván meg egyébként is édesanyádat az Isten éltesse, azon kívül nálam nagyon sok fontosabb dolog nincsen, ez az úgy el volt. Úgy, akkor neked is elmesélem, mert itt elkezdtem egy kis beszélgetést a kedves közönséggel ennek kapcsán, hogy tényleg full ház volt, meg sokan voltak, meg már nem lehetett jegyet kapni, tényleg. De a Rangos Kati viszont, és a Népszava volt terítéken, persze mindenkinek a megítélő tudata az ott volt a terembe, és megkérdezte a Kati, hogy hányan vagyunk előfizetők vagy olvasók ott jelen. És hát kénytelen voltam most, még most is ezen merengek különben, ellenzéki, érdeklődő, közélettel foglalkozó emberek. Jó, van itten szegénység, zárójelben megjegyzem, meg van miért spórolni. De hát figyelj ide, szinte értelmezhetetlen nagyságrend volt. Már olyan kevesen tettük fel a töredéke volt. Aha. De úgy, hogy igazából statisztikailag azt kell, hogy mondjam, hogy szinte jelentősége sem volt. Hogy lényegében az a pikáns helyzet állt elő, ami egy kicsit azért az abszurdba hajlik, hogy volt egy csomó érdeklődő, nagyon tényleg szóval a közönséget nagyon ott volt, nagyon akarta tudni, hogy mi a helyzet. Eközben, és hogy mi van a magyar sajtóval, mi van a Népszavával, hogy mit mond erről a PUK. Na most ehhez képest egyébként legalábbis például ott jelenlévőknek, mondom, statisztikailag értelmezhetetlen nagyságrendje tette föl a kezét, akkor, amikor Kati megkérdezte, hogy és egyébként kiolvas vagy kifizet elő a Népszavára. Szóval hogy az Istenbe nekem ez kínai. Hát az a Gulyás Marci, aki itt előadta hogy mondjam, a nemzeti ítélőszéket, hogy mit kellett volna másképp, meg mit kéne másképp, meg különben is. Hát ő is, amikor megkérdezte tőle, azt hiszem a Kati vagy a Laci kérdezett vissza, most nem tudom, hogy na és egyébként olvasol Népszavát, öcsém? Hát ja, hát az online szoktam. Mi van? Ugye, és csak egyetlen esetet idéznék föl, talán egy éve volt, amikor a 444 hosszú cikkben pertraktálta, hogy miképp része a Népszava a NER-nek, és hogy miképp nem ír a családról, mármint a Orbán Viktor családról. Majd az egyik kollégánk, Hargitai Miklós, aki mellékállásban MOSZ elnöke, átküldte a 444-nek azoknak a cikkeknek a listáját, amit tőlünk vettek át a családról. És ebben csak azt akartam mondani, hogy hát az egy halálcsapda mindenkinek, és most semmilyen előjellel nem mondom ezt, tehát tényleg mindenkinek, hogy a saját városi legendáink és berögződött előítéleteink alapján írunk, és gondolkozunk, és a valóság se képes fölülírni. Tehát a 444-nek ott volt egy hosszú-hosszú listája tőlünk átvett cikkekről, és ennek ellenére leírta, hogy a Népszava nem foglalkozik kellően a hatalommal. Ezt könyörgöm, tényleg el kéne jutni odáig, hogy olvasson valaki Népszavát, és ha azt mondja a cikkeink után, hogy a NER része vagyunk, akkor szíve joga, hogy ezt gondolja, de hát azért valami objektív tájékozódási pontot próbáljon megszerezni. Igen, ez egy nagyon fontos baj, hogy ugyan egy más típusú kirekesztés, de ez ugyanolyan kirekesztés, amikor az ember nem hagyja, hogy beférkőzön a valóság az agyába, hanem a korábban elsajátított panelek alapján hoz ítéletet és éli az életét. Jó, figyelj ide, az az igazság, hogy utána nagyjából 1988-87 óta többé-kevésbé benne vagyok az eseményekben. Ezt hoztuk magunkkal azért sok szempontból. Hát én most nem Kádár rendszerezni akarok, mert ez nem is Kádár rendszer, hanem ez valamiféle ilyen nemzetkarakterológiai, feudális, árokásos, lövészárkos, nem tudom micsoda. Az az igazság, hogy
Régebben is jellemző volt az azért, hogy az emberek bevonultak a manapság véleménybuboréknak nevezett, meg indulatbuboréknak nevezett lövészárkaik mögé, és a szolidaritás, és itt nem is az együttérzésen van a hangsúly, hanem azon, hogy valóban tájékozódjunk, meg kellő legalább akkora empátiával viseltessünk mások iránt, mint amennyi magunkkal. Most ezt a bonyolult izét ezt csak azért hoztam szóba, mert azért a sajtótörténet az elmúlt 30 évben részben arról is szólt, meg lehetne abból a szempontból is írni, hogy mennyire voltunk lojálisak, ha már beszélhetek többes számba, és valamiképpen a részeknek gondolhatom magam, mennyire voltunk egymás társaságai iránt lojálisak. Nem nagyon. Most aztán neki mentünk a falnak, és kezdjük ezt tanulni. Amúgy meg, ha már ezt szóba hoztad, én nagyon örültem. Tegnap hallottam a Pukton magától. Őrült nagy jelentősége van annak, hogy mondjuk egy sajtótermékre mennyien hivatkoznak. Itt most írja valaki az interneten, hogy mindenki átveszi egymástól a híreket. Ebben van igazság. De a Népszava híreinek az átvétele az drámaian megugrott különben. Csak úgy csöndben szeretném tájékoztatni a kedves közönséget. Ebben mélyen egyetértek, és persze nem titkolt büszkeséggel, hogy körülbelül egy 6-7 hónapja lehet a kifejezést használni, hogy kitörtünk a karanténból, mert addig nagyon sokszor megnézték a híreinket, és az alapján készültek anyagok, csak ne kelljen a Népszavára hivatkozni. És szép lassan azért egyrészt komilfóvá vált a lap, másrészt elfogadták, mint meghatározó orgánumot, tényezőt. Aztán egy dolgot akkor még a családdal kapcsolatban. Azért az Orbán család leegyszerűsítette ezt a dolgot bizonyos értelemben, mert a család egy része elég nyilvánvalóan kilépett a közéleti térbe. És ugye ezt tegnap a Puk is elmondta, és ebben neki tökéletesen igaza van különben, és nektek is, ahogy kivettem a szavakból, meg egyáltalán amennyire most már ismerem a helyzetet, ugye ez egy nagyon fontos cezúra. Nevezetesen az, hogyha valaki akármennyire is miniszterelnöki család, meg nem tudom micsoda, ha a család valamely része kilép a közéleti térben, és ott tüsténkedik, meg közpénzek körül tüsténkedik, akkor az a helyzet, hölgyeim és uraim, hogy nincs kegyelem. Ha meg nem teszi ezt... jogán közszereplővé válik, akkor igen. Nem azért érdekel. Nyilván a bázis érdeklődést azt tartja fönn, hogy ő Orbán Viktor valamilyen rokkona, de ha már a köztérben mozog, akkor a saját cselekedetei alapján. Hát úgy van, és pláne, hogyha egyébként azoknak az erőforrásoknak a felhasználásával, amelyek melyeknek egy jelentős részét maga a végrehajtó hatalom uralja, hát hölgyeim és uraim, csókoltatok mindenkit. Abszolút. Na, szóval, nagy terjedelemben foglalkoztok Juhász Dániel és Zoltai Ákos tollából, ugye, hogy akkor most mi is lesz itten, kitapossák a sztrájk útját, meg kitapos kit, meg mit, meg hát egyébként a Fidesz rendszer nagyon beszűkítette a sztrájk lehetőségét. Hát ha jól értem ezt az anyagot, már pedig bízom benne, hogy jól értem, akkor ugye most még nem a hivatalos sztrájk útján járnak a szakszervezetek, és itt mindjárt visszatérek erre a mondatra, hanem próbálnak a sztrájkon kívüli tárban, sztrájkon kívüli eszközökkel megállapodni a kormánnyal, és azért ezt hadd írjam a szakszervezetek javára, hogy ez még mindig egy nagyon erős joghiszeműséget feltételez, hogy a kabinet hajlandó revideálni a korábbi álláspontját, és az érdekvédők ugye azért próbálnak különböző eszközöket bevetni a sztrájkon kívül, mert most mutatkozik meg az, hogy miképp használható a 2011 óta azt hiszem 3-szor átírt sztrájktörvény, és úgy tűnik, hogy gyakorlatilag a látványos iparágokban ezt nagyon nehezen lehet bevetni. Hát ugye mitől dühöng az átlag magyar, ha nem jön a busz, ha csak félüzemmel működik a kórház, ha leállnak a vonatok, és nagyon okosan, már politika, technikai vagy hatalomgyakorlási szempontból okosan, a Fidesz kormány úgy kanyarította ezeket a szabályokat, hogy a legrosszabb esetben is majdnem 70%-át a normál szolgáltatásnak biztosítani kell. Ezt ugye úgy nevezik, hogy egy minimum szolgáltatást kell garantálni.
Akközött most én kérek elnézést, hogy 13 percenként vagy 18 percenként jön a busz, nincs túlzott különbség. Következésképpen pont a sztrájk alapvető célját, hogy megérezze mindenki, aki az országban lakik, hogy dübörög az elégedetlenség, azt nem éri el. Mert ugye abból értene, hogyha a buszvezetők dühösek, nem sztrájkolnak, neki gyalog kell menni egy órát. És azt gondolom, most nem a buszvezetőkre lenne dühös. Igen, egyébként a nagyon úgy tűnik, hogy nem sikerül egyelőre egy normális sztrájkot összehozni. A kérdés az, hogy a szakszervezetek elég tökösek-e ahhoz, hogy azt mondják, hogy értjük, hogy ez a sztrájk törvényben, mi pedig ezt csináljuk. Én azt gondolom, hogy ha valóban kialakul egy átfogó megállapodás, tehát mondjuk a nagy ágazatok, az autógyártástól, a tömegközlekedésen át etc. összefognak, akkor azt ugye nem lehet megtorolni, akkor az lehet sikeres. Ha csak egy-két ilyen partizán akad, aki önmagában próbálja kijátszani a sztrájktörvényt, az nyilván büntethető, tehát jóval kisebb ilyesmire a hajlandóság. Az a helyzet egyébként az igazság kedvéért, már pedig azért tudom, hogy ez egy ilyen lejáratódott fogalom. Egy dolgot tegyünk hozzá, hogy a szakszervezeteknek, mint intézményeknek az ellehetetlenítése, politikai értelemben szétverése, hát ez az lényegében 1988-tól elkezdődött, és egy nagyon pici időszakot leszámítva a magyar, nézzék, vigyázó szemeiket vessék Franciaországba és máshova, nálunk ezt elég gyorsan lerendezték, szóval nagyon sokáig, mai napig végül is a magyar munkaerőpiac azzal van menedzselve, hogy ez egy szakszervezetmentes övezet. Szeretném hozzátenni, hogy bár nem lehet, vagy nem érdemes ma már egységszakszervezetben gondolkodni, de mindaddig, ameddig egy ilyen kis munkaerőpiacon, hát nem is tudom, 100-ával vannak szakszervezetek, baromi nehéz. És a kifosztott sztrájkalapok, az elsinkófált szakszervezeti vagyon, és a többi, az üdülő vagyon, és sorolhatnám, ez mind vezetett oda, hogy most olyan csodát várunk, ami nem fog bekövetkezni, viszont én annak személy szerint legalábbis örülök, hogy elkezdődött valami. Egyébként írjátok meg, nagyon érdekes, hogy azt hiszem az Új Egyenlőség szervez egy vitát a Kossuth Klubba, és nagyon pikáns, mert mondjuk a német tulajdonú üzemek illetékes vezetői is leszerették volna ültetni, beszélgetni a szakszervezetekkel. Ezek a nagyon kultúrált és nagyon demokrata, de hát mondjuk a menedzsment jelentős része magyar, ezek nem hajlandók leülni nyilvánosan a saját szakszervezeteikkel vitatkozni. Hát ez itt Magyarország. Egyrészt, mert hogy mondjam, megtehetik. Tehát azért igen. Hadd hozok egy német példát, ugye van az IG Metall, ami az itteni vasasnak feleltethető meg, tehát autógyárak, csőgyárak, kohászati üzemek, több hatalmas iparágat fog össze, és ez egy nagyon tudatos stratégia mentén, mondom még egyszer Németországban, még azért nehezen vádolható markáns baloldali hajlással, a szakszervezetek arra törekedtek, hogy résztulajdont vásároljanak a különböző üzemekből, úgyhogy az IG Metall tulajdonosabb, nem hatalmas százalékokról beszélünk, a Volkswagen koncernnek benne van az Audi-ba, etc. Következésképpen, amikor összeül, ott nem teheti meg senki, hogy ne üljön a szakszervezetekkel tárgyalni, hiszen amikor összeül az igazgatóság, akkor eleve ott ül a szakszervezet képviselője. Nálunk ugye meg, most én nem akarok sem erre mutogatni, hogy nevezzük azt, hogy a mindenkori kormányok és a mindenkori szakszervezetek a rendszerváltás után nem változott érdemben a szakszervezeteket, hiszen ugyanazok vezették nagyon sokáig, nem változott a szakszervezetek szerepfelfogása, és amíg béke volt a kormány és a szakszervezetek között, illetve én kérek elnézést, volt szabad szemmel látható szakszervezeti támogatás, nyilván pénzre gondolok, addig gyakorlatilag nagyon-nagyon kevés olyan
demonstráció, akció, bármi történt, amiből látni lehetett volna egyáltalán, hogy van szakszervezeti világ. És következésképpen én azt gondolom, hogy az emberek is azt gondolták, már mint a munkavállalók, hogyha történt valami intézkedés, hogy ez, ahogy az élet meg a kormány hozza, semmi köze a szakszervezeteknek. Most kezd egyébként egy új szakszervezeti vezetői generáció felnőni, aki új technikákkal dolgozik, és azt gondolom, hogy ezzel egyébként a kormánynak még érdemben lesz problémája. Tehát, figyelj ide, egy csomó... Igen? Ja, csak azt akartam mondani, hogy az a helyzet, hogy a történelem nem bocsátja meg soha azokat a tényeket, vagy azokat a cselekményeket, amelyek elmaradtak, vagy azokat a cselekményeket, amelyekkel intézményeket sikerült szétzúzni. Ezeket újra kell építeni, fájdalomon megtört szívvel tudatom, hogy ez nem kis időbe fog telni. De ezt végig kell menni, ezen az úton végig kell menni. Ezen az úton végig kell menni. Abszolút. Bizonyám. Mondjuk, figyelek. Nem, csak én hozzá mondtam, hogy mondom bizonyám, tehát nincs mese. Akik már most itt, ha úgy tetszik, egyrészt hozzátartozik az igazsághoz, nem véletlenül kénytelenek, kelletlenek demonstrációban gondolkodni, de hogyha ezt az országot egyszer élhetővé akarjuk tenni, és ebből az egész fake news tébolyból, meg ebből a nacionalista, agresszív, populista kapitalizmusból ki akarunk lépni, akkor mondjuk például szakszervezeteink is kellenek, hogy legyenek. Ezt csak adtam csak kinyögni. Hát, és ugye azért tőlünk nyugatra nincs ilyen rossz tikje annak a szónak, hogy szakszervezet. Tehát én kérek elnézést, de a franciák nem, itt trockista párt is van, és a szakszervezet az a legalapvetőbb, hogy mondjam, munkahelyi képződmény. Ugyanez a helyzet az olaszoknál, csak nálunk tekintünk ilyen idegenkedéssel, mert én megértem egyébként, hogy persze a Kádár rendszerben a hatalom része volt, a hatalom szféra része volt a szakszervezeti világ is, de annak az időnek vége. És azért az nagyon látszik, hogy ahol elkezdték az új technológiákat bevonni, már úgy értem, hogy sztrájkolás és érdekérvényesítési technológiákat, azok az iparágok sikeresek. Például ugye az autóiparban a vasas az tök jó eredményeket ér el. És ugye régen az volt, hogy csak egy példát hozzak, a klasszikus technológia, hogy itt az üzem, kevés a bérünk, üzemi sztrájkot hirdetünk, azt valami lesz. Igen. Most viszont ennél sokkal kifinomultabb, például a beszállítókon keresztül próbálják megfogni a nagy gyárakat. Tehát, hogy nem azt csinálják, hogy van egy autógyár, és akkor magában az üzemben szerveznek munkabeszüntetést, hanem ugye az autógyárak úgy működnek, mint a Lego bázisok. Tehát nincsen hatalmas raktárkészletek, hanem adott pillanatra így beérkeznek a különböző felszerelések, és mondjuk a biztonsági övek gyártójánál szerveznek sztrájkot, ami elég ahhoz, hogy megbénítsa az autógyárat, és az autógyár vezetése kezd beszélgetni a biztonsági övet gyártó cég vezetésével, hogy gyerekek, csináljatok valamit, állapodjunk meg, hogy nektek mi mennyit emeljünk a nektek fizetett tarifáinkon azért, hogy ki tudjátok fizetni a munkásaitokat, mert még mindig jobb ezt benyelni, mint leállítani a termelést. És ez például már egy sokkal kifinomultabb és sokkal hatékonyabb módszer, csak a politikai érdekérvényesítésben még nem szivárogtak be ezek a technikák. Jó, hát meg kell ezeket tanulni. Te figyelj, szóval az a helyzet, hogy, és ráadásul ez egy kollektív tanulási folyamat. Elnézést a kedves nézőktől, el lehet kapcsolni, akit nem érdekel. Az a helyzet, hogy a jövőnkről van szó, és a jövőnk nagy mértékben fog múlni azon, hogy lesz-e erős szakszervezetek ebben az országban, vagy nem lesznek. Hogy önök szervezkednek. Nem lesz más ellensúly nagyjából, ahogy most tűnik. Ez így van. De egyébként figyelj ide, miután ezt az országot most visszavezeti a bérmunkás kapitalizmusba ez a kurzus, ebből adódóan olyan eszközöket kell és lehet használni, amelyek ezekhez a viszonyokhoz szólnak hozzá. És ezekhez a viszonyokhoz a szakszervezeti mozgalom tud hozzászólni. Miközben meg persze már itt van a 21. század vége is azért itt a hétköznapi életben. Egyelőre nekünk nem azzal a problémával kell megküzdenünk,
hogy a 3D meg az algoritmusok elveszik az embertől a munkahelyet. Hát, hogy picit ironikus legyek, nem sokára itt vannak a robot szakszervezetek. Igen, Már a igen. robotok érdekeit képviselő szakszervezetek. Igen. Na, figyelj ide, van egy hasonló súlyú anyag nekem. Én ezt abszolút nem ismertem, ezeket az adatokat. Ugye a Mama Hotel. Szóval Igen, ez a igen, hír, igen, hogy igen. a mai fiatalok, a magyar 25-29 éves fiataloknak majd harmada, vagy még annál is több Magyarországon még mindig otthon kénytelen lakni, mert nem képes kiszakadni a Mama Hotelből, mert egy, nincs pénz a albérlete, kettő, nem tud lakást vásárolni, három, a hitelkeretek és a hitelfelvétel nagyon komplikált, miközben elmennek a falig. Ez azért ezt a problémát ezt hallottuk, meg olvastuk jellemzően, hogy ilyen van külföldön, meg Japánban. De hát ott a jóléttől. Itt meg azért ezek egy rémisztő adatok. Igen, ez valószínűleg nem arról szól, hogy anyu vasárnapra gulyást főz, és emiatt sokkal kényelmesebb nekem csak bulizni és otthon ülni. Igen. Nyilván van ilyen indítatás is benne, de ez azért töredéke. Hát, hogy ugye ez a folyamat ugyanarra mutat, mint amire például emlékszel, amikor úgy döntött a kormány, hogy a 40 év munkaviszonnyal rendelkező nők a nyugdíjjogosultsági kor előtt is elmehetnek Igen. nyugdíjba. Igen. És annak ugye volt egy nem titkolt szándéka, hogy akkor legyen, aki ellátja az unokákat, és abban például nagyban orvosol, és vigyáz az unokákra, nagyban orvosolni lehet a bölcsöde hiányt, az oktatási hiányt, mármint a óvodát akartam mondani, bocsánat, az bölcsöde és óvoda hiányt, és ugye megvan az, hogy a viszonylag friss és fiatalos nagymama, legalábbis erről voltak a háttértanulmányok, otthon dolgozik, miközben a két kereső meg széthajtja magát több állásban. Igen. És ha belegondolunk, ez is arra mutat, hogy az államnak egy csomó kötelezettséget, hiszen azért ha valaki egyedül él, akkor teljesen más a helyzete. Egy csomó kötelezettséget nem kell vállalnia, hanem majd anyuka meg apuka, hiába nőtt fel a gyerek, közösségben él a csemetéjével, és kvázi egy csomó feladatot átvállalnak az ő ellátásában. Én azt gondolom egyébként, hogy lehet, hogy egy nagyon vad elmélet, és nagyon hülye szó, de hogy ilyen családi vagy belső autarkia felé nyomja a kormány az embereket, ami azt jelenti, hogy lehetőleg minden gondoskodási területet fedjetek le ti magatok. Hát igen. És ha elolvasod, bocsánat, csak egy Igen, cikket hadd igen. fűzzek még oda, ami azt hiszem Igen. 2 vagy 3 oldallal lejjebb van, hogy ugye 300 000 embernek Ja Istenem. semmilyen gondoskodást nem biztosít az állam, egyetlen vasat nem fizet, és az emberek 23%-a a mély szegénységben vegetál, akkor persze általában két másik élethelyzet ez, mert ez a középosztályokra is igaz, a Mama Hotel, meg az alsó középosztályra, meg a dolgozó szegényekre, de a vége mégis ott van, hogyha nem sikerült családon belül megoldani azt, hogy életben tartsátok egymást, akkor ez a végpont, hogy hogyan fogtok nyuglődni mindenféle ellátás és pénzügyi támogatás nélkül. Egyébként ez a cikk az 5. oldalon van, az akikről már lemondott a hatalom. Még úgy is, hogy a KSH egész tevékenységén látszik, hogy igyekezzék úgy prezentálni a magyar helyzetet, hogy minél inkább kedvező legyen az államra vonatkozóan, bár hát hosszabb távon úgy is... Ugye nem a statisztikát hamisítják meg, hogy gonosz legyek, hanem a módszer. Igen. Valakkor, és ez az akikről már lemondott a hatalom, az a 300 000, akikről ezek szerint tökéletesen és véglegesen lemondott a hatalom, leszámítva azt, hogy a gyerekeik, ha bemennek az iskolába, akkor ott kapnak ételt, de azon kívül semmi lényegében. Ez egy rettenetes szám, szeretném felhívni a tisztes magyar polgárok, nagy Nem polgárok. lett 300, bocsánat, tekintsük tényleg a
határon túli magyarokat is a nemzetrészek, akkor a Magyarországon élő nemzetrész 3%-a Igen. az út szélén van hagyva, hogy egy csúnya germanizmussal éljen. Rettenetes egyébként, ez a szám messze ment. Eközben, ugye, hogy egy kicsit belemenjünk a... Jó, azért ne feledkezzünk meg arról, engem ez is melbevágott, úgyhogy nagyon érdekes az egész mai lapszám, ugye Danó Annától tudjuk meg. Én másút most nem hallottam, hogy lényegében egy ilyen hadigazdálkodásszerű parancs jelent meg az egészségügyben, nevezetesen az AMTS főigazgatója parancsba adta, hogy ha és amennyi, illetőleg létrehozott egy olyan ellenőrzési akármit, miszerint 500 000 forinttal megbüntethető az, aki indokolatlanul súlyos eseteket elhajt a kórházából, segítségnyújtás nélkül elküldik a mentőket. Szóval ez maga az abszurd. Ja, bocsánat, nem ez maga az abszurd. Tényleg, én hallottam ilyeneket, de ezek szerint ez nem városi legenda. Most én nem a hülyét adom, tényleg. Én nekem azért ez elképzelhetetlennek tűnt idáig. De ezek szerint ez egy értelmezhető nagyságrend, hogy olyan helyzetben van a magyar egészségügy, hogy oda ment a mentő egy súlyos esettel, és csak azt mondják, hogy na viszontlátásra. Abszolút. És nagyon sokszor... Nem értem. Ugye ezt két felé kell bontani. Egyszer azért, mert nem akarják megszegni az ellátási szabályokat, erre majd visszatérek, másszor azért, mert egyszerűen nincs rá kapacitás. Igen. Tehát, hogy az Anna is írja, nagyon sok esetben az intenzív ágyak fele nem üzemel, mert nincs rá orvos és nővér, és akkor eldöntheti a kórházigazgató, hogy mit szeg meg, ugye 3 dolgot, van egy protokoll, hogy egy ágyat hány nővérnek és orvosnak kell kiszolgálnia, a protokollt szegi-e meg, és azért vár rá megtorlás, megszegi-e ezt a szabályt, amit most hoztak, és nem veszi föl a pácienst, és ezért kap-e büntetést, vagy pedig fölveszi, és ne adj Isten az elégtelen ellátás miatt, miközben a legjobb szándékkal vette föl, történik valami, hát idézőjelben a kórház hibájából, de az elégtelen ellátás miatt, és annak a következményeivel nézve szembe. Tehát, hogy igazából ez egy halálcsapda, és ez tényleg, ez olyan, mintha 3 fuldoklóhoz oda mennél, és azt mondanád, hogy aki nem úszik, az 500 000 forintot fizet. Tehát, igen, egyébként ez tény. Én valamikor sok évvel ezelőtt egy nagyon kedves, nagyon jeles sebész ismerősömmel megtisztelne, hogyha a barátonként tekinthetnék rá, vacsoráztam. Aki már azóta egyébként kint van Közel-Keleten, Dubajban, ott a frontsebész. És jelen voltam azon a beszélgetésen, amikor fölhívták egy baromi jeles intézményből, egy nagyon-nagyon jeles intézményből, és akkor a következő beszélgetést hallgattam végig. Azt mondja az én barátom, hogy kollega, mondja meg a beteg hozzátartozóinak, hogy vigyék haza a beteget Salgótarjánba. Vigyék haza. Én megműtöttem, a beteg rendben van, de nem tudom hova tenni. Nincs hely. Legjobb esetben ki tudom rakni a hendeosztályra. Innentől kezdve sejthető, hogy melyik kórházról van szó. Igen. És akkor utána kérdeztem tőle, hogy ne haragudj már, mi az a hendeosztály? Azt mondja, a folyosó. Nincs intenzív ágyam. A folyosó. Na, hát ezt csak úgy teszem hozzá. Figyelj, így, mert hogy olvassák el a népek a népszavát, legyenek szívesek. Na, most eszembe jutott ez a tegnapi izé, hogy ott nem általott egy csomó ember, most nem akarom őket bántani, eljönni a népszaváról beszélgetni úgy, hogy nem is olvasnak semmit, na mindegy. Azért, ha nincsenek tények, akkor legkönnyebb véleményt formálni. Hát ez aztán tényleg egy igazi hungarikum, hogy izélődjünk meg. Na, a Kósa Jutkának azt a cikkét, én nem akarok most habut szórni a fejemre, meg egyáltalán. Ugye ő fölteszi azt a költői kérdést, amit mi is sokszor fölteszünk, beszélgetünk mindenkiben, hogy
hogy annyi minden szörnyűség történik itt ebben az országban, illetőleg annyi minden olyan dolog történik, aminek annyi olyan iszonyú nagy ára lesz, és nagyon meg fogjuk szívni, és miért pont az csapja most ki a biztosítékot, hogy mennyiért kajálnak a karmelita kolostorba. Most ezért én szégyeljem magam, szégyeljük mi magunkat, a mi nép, az Isten adta nép, mert egyébként adott esetben ez kiváltja belőlünk az indulatot. Te hogy látod ezt? Olvassák el a Judit cikkét, tényleg nagyon érdekes. Fontos kérdés. Tényleg fontos kérdés, hogy mi a fontos és mi a fontostalan, és a politikában mi válik, ha úgy tetszik, anyagi erővé, és mi vált ki valóságos hatásokat a közönségből. Hát ugye, kezdjük a közigazgatási bíróságoknál mondjuk, Igen. amiket felállított a kormány a közelmúltban, és a lényegük az, hogy gyakorlatilag az összes fontos politikai és gazdasági ügyben egy olyan bírói, eljárói tanács dönthet, akiket gyakorlatilag, és itt a csavar, a közigazgatás állományából toboroztak. Tehát ugye eddig a bírói múlt számított, meg a különböző bírósági gyakorlat, most pedig az, hogy valaki milyen hosszú közigazgatási szolgálati időt tudod felmutatni. Létrejönnek ezek a bíróságok, és majd egyesével kiderül ezeken a bíróságokon különböző vállalkozóknak, politikai erőknek, etc., hogy gyakorlatilag megbénult az igazságszolgáltatás. De mire ez tapasztalássá sűrűsödik össze, Igen. az nagyon sok év. Igen. Most pedig itt a Karmelita kolostor menüje, amit ugye a Gundel szolgáltat, külön bázisról, mint mondta, a maga a cég, és az összes tapasztalásunk ott van. Tehát tudjuk, hogy mennyit fizetünk a legolcsóbb kínai étteremben, ami nem a Gundel, hanem a kínai étterem. Tudjuk ott, mennyibe kerül egy menü. Tudjuk, hogy amikor bevásárolunk, mennyivel fizetünk többet, mint tavaly. Egyébként átlag 6%-kal, bizonyos termékek esetében 7 és 11%-kal. És tudjuk, hogy mennyi, hát hogy mondjam ezt, pénz vándorolt különböző kormány közeli zsebekbe, és ugye tök régen arról szól a közbeszéd, hogy Mészáros Lőrincet valójában Orbán Viktornak hívják. És amikor meglátja azt szerintem az átlagember, aki én is vagyok, hogy az ország leggazdagabb emberének gondolt miniszterelnök egy luxus étteremből, hiszen azért ne felejtsük, hogy a Gundel az a neve a luxussal forrott össze, milyen áron étkezik, az szerintem egy olyan négyes frusztráció, ami benne van ugye, hogy mi mennyiért teszünk, etc., amit az előbb felsoroltam, ami tényleg kiveri a biztosítékot. Tehát van teljesen erős mindennapi összehasonlítási alap, és nem kell arra várni, hogy a tapasztalatok összesűrűsödjenek, és elégedetlenségi izmosodjanak. Itt minden adott ahhoz, hogy megértse bárki. Hogy tekintenek rá a hatalmasok? Igen. Tehát, hogy akinek van, és most maradjunk a miniszterelnöki fizetésnél, tehát ne nézzünk tovább, több mint 1,2 millió forintja, az ne egyen Gundel minőséget 600 forintból. Persze az egy tök jó válasz, hogy a parlamenti árképzéses hasonló, és ott is 780 forint a menü, és hadd kérdezem meg, melyikünk tud 780 forintért menüt enni a munkahelye környékén? Senki. Sokkal alacsonyabb fizetések mellett. Most arról tehát, hogy ez ugyanaz, mint a nagyon hülye szó a Maria Antoinette féle kenyérlázadás. És ugye szerencsétlenül komolyan gondolta. Tudom, hogy most... tényleg egyenek kalácsok, mert nem volt tisztában a viszonyokkal. Igen. De Orbánék, szóval igen, annyit akartam mondani, hogy ez pont olyan, mint a kenyérlázadás, ez egy nagyon erős szimbólum, és ez is az. Az a helyzet, hogy tudom, ez most nagyon ótvaros duma lesz, amit nyomni fogok. Én
8 évig voltam képviselő, engem nem vitt rá a lélek soha, hogy a parlamentben ebédeljek, vagy nem tudom mit. Komolyan mondom, soha. Nekem ez de mondjuk, valahogy... jól emlékszem, a vadászteremben lehet elakárt rendes ár. Igen, hát de az a rendes ár is egy jó valócsóbb ár volt, meg mit tudom én, szóval én soha, nem, egyszerűen nem vitt rá. Na mindegy, most a tegnapi beszélgetésem kapcsán is eszembe jutott. És nekem még az is tök mindegy, hogy most mit tudom én, most már hallottam valami ilyesmit, hogy megkérdezték, hogy az Unió parlamentjében mennyiért lehet enni, én nem ismerem a nyugati árakat, mit tudom én. Hát figyelj, azt tudom mondani, hogy ha az Unió parlamentjébe beülök a menzára, akkor attól függ, hogy mennyire csapok be a lecsóba, 6 és 12-13 euró között, de az utóbbiban már szép rossz hátszínszeret szerepel. Aha. Valami szószal és sült krumplival. Aha. Jó, 100-nak is egy a vége. 4000 forintért. Az egyik nagyon fontos dolog, amit én megtanultam most már az eddigi életemben, hogy egyrészt attól még, hogyha valaminek akár ugyanaz a neve, vagy ugyanaz az intézmény, vagy mit tudom én, attól még egyáltalán nem biztos. Mondjuk például itt van a törvény, amit mint ilyen terminus technikust használnak. Ugye, és azért akárhogy is van, a törvényt is magát már annyi mindenre felhasználták. Vagy itt ugye a zsidó vagyon elkonfiskálásától a padlássöprésen keresztül minden kutyafüle azért törvényes volt. Nagy Imre kivégzése is, ha úgy tetszik, törvényes volt, hiszen bíróság mondta ki. Hát erre a Nagy Imre ügyre majd még a héten vissza kell térni, mert komolyan nagyjából a cipőmet dobálnám bele a képernyőbe, amikor egyébként az ellenzékieket is hallgatom Nagy Imre kapcsán, de most ezt tegyük félre, mert blaszfémia lenne. Jó. Azon kívül én most azért ebben az állapotában, ahogy van az ország, lehet, hogy nem vitatható az a kérdés, meg hát egyenek, meg mit tudom én, de hát azért mégiscsak az ország vezetése, hogy jószerivel szinte kérkedik ezzel, hogy ő egyébként leszarja mások nyomorát, és szóval érted, tehát, hogy ezek nincsenek végig gondolva? Úgy különben a Gundari... Én nem vagyok benne biztos, hogy ők kérkedni akar. Tehát, hogy tehát lehet, hogy pont a puritanizmust akarták bebizonyítani, hogy ugyanazt teszik, mint a nép. Csak ugye... Na de bocsáss meg, először is... hogy oda van írva, hogy Gundel, meg az árak, az azért... Na de ne haragudj, egyrészt a Gundelban nem a nép jár enni egyébként. De csöndben jegyzem meg, vállalva ennek minden kockázatát, nagyon sokat nem veszítettek, ezt higgyék el. Ebben a történetben több a sznobizmus, mint egyébként na mindegy. De hát... Mint az ízhatás. Hát igen. Igen, szóval nem. Jó, mindegy, én nem tudom, nekem... Szerintem ezt, akik érzik, vagy így érzik, lehet, hogy vannak sokan, akik hasonló módon gondolnak erre, vagy hasonló. De igaz, hogy nyilván vannak olyanok, akik meg azt mondják, hogy hát a mi nemzetünk főnökei és vezetői, azok legyenek VIP és exkluzív. Hát, nem tudom. De akkor meg legyen az a mondás, hogy benne ebben a különböző kormányzati tisztségek, országgyűlési képviselő poszt és etc. Tehát legyen egy hatalmi kör, amire mondjuk azt, hogy igen, fontos az ő jólétük, és akkor ingyen etetjük őket, ennyi a fizetésük, és ennyi a ruhapénzük, pont. És legyen minden teljesen átlátható, mert az úgy rendben van. Gyuri, emlékszel meg, milyen sikeres propagandakampányt folytattak annak idején milyen vacsora volt? Söjtöri vacsora? Igen, a söjtöri, vagy ebéd, ahol a modulás angolna, aminek adagja, azt hiszem 5000 forint volt. Istenem. És ebből felépítették, hogy a luxusban dőzsölő bolos kormány, igen. A luxus baloldal. Igen, szóval ez az érdekes, ez ilyen értelemben egyébként értelmezés kérdése is, meg pszichológia, meg ehhez fűződő tehetség. Hát szénné gyaláztak egy csomó embert, hát bocsáss meg, hogy így föntartak, csak annyi így hirtelen eszembe jutott, hogy szénné gyaláznak hatalmon kívül lévő embereket, akiknek tényleg semmi módjuk, semmiféle állami redisztribúcióra, meg támogatásra, hogy úgymond tarhálnak, hogy mondjuk mit tudom én, saját médiafelületüket, vagy média jelenlétüket megfinanszírozzák. És
Ezzel szemben meg nem által Orbán itten könyörgő leveleket írogatni, hogy támogassák őket. Jó, átlátsz. Szóval azt nem tudom, hogy azok az emberek, szerencsére nem kapok semmilyen levelet a hatalomtól, nem tudom miért, de sose kaptam, hogy nem látják át az emberek, hogy egyrészt itt most nem csak a pénzük van használva, hanem ők is fel vannak használva. Egyébként azt gondolom, hogy még ez lehetett egy nagyon fontos szempont, hogy ugye mindig azt szokták mondani, hogy miközben a korrupciót az első 5 baj, már az országot sújtó 5 legfontosabb baj egyikeként azonosítja mindenki, nem értékválasztó tényező, tehát amikor elmegyek x-elni a szavazófülkébe, az nem zavar, hogy ki korrupt. Viszont itt az simán visszaüthetett, hogy oké, hogy elloptátok a napot és a holdat, de basszus, és még az ebédeteket se fizetitek ki. Igen. Na, hát igen, valami ilyesmi, szóval ez azért, igen. Na jó, mindegy. Hát, illetőleg nem mindegy, küzdjünk meg a... Próbálkozunk napon. Figyelj ide, ennek a nemzetnek sok szempontból ki kell bújni a bőréből. Szóval ez teljesen nyilvánvaló. Most éppen olvasom ki is tettem a címoldalát. A Görgei Gábor írt, ugye Görgei Artúr 200. születés napja alkalmából csinált egy ilyen kis dokumentum. Igen. És hát van benne egy levélidézet is, vagy naplóidézet, amit Jászai Mari írt a Görgeivel való találkozásairól, ahol az a kérdés vetődik föl, hogy és akkor hogy bírta elviselni azt, hogy folyamatosan leárulózzák. Ez egy pillanatra távolesőnek tűnik a témánktól, de nagyon közel is van, és azt mondta a tábornok úr, hogy hát a bukott szabadságharc után nagyon nagy szüksége volt a nemzetnek egy bimbakra. Ez a nemzet nem szó szerint idézett, identitásához, gerincéhez, bátorságához, nem tudom micsodához hozzátartozik az, hogy valaki mást, vagy valakit felelőssé tegyen. Most az a helyzet, hogy valami ilyenfajta beállítódások ezek, lehet, hogy megszokta a nép végül is évszázadok alatt, hogy az ő hatalma az, akár ő választ, akár nem, ezzel kapcsolatban kevés élménye volt, ez mindig egy külső idegen hatalom volt, akitől el kell fogadnunk, hogy leszarja a fejünket. És most az Orbán túl azon, hogy egy kivételes konjunktúra kellős közepében miniszterelnök, eközben úgy látszik, hogy ez a folyamat összeért. Hát én nem tudom. Úgy érted, hogy a külső hatalom helyett a belső hatalom lett a külső hatalom. Úgy van, persze. Fogadni a véleményét. Persze. Most hát ezek pont annyi közünk van hozzájuk, mint azokhoz, akiket annak idején az osztrákok vagy a izék tettek a nyakunkba. Bár azzal együtt, hogy azokat a parlamenteket összehasonlítanánk ezekkel a mamelukokkal, mondjuk, hát azért Hát, úgyhogy van dolgunk, Van, és éppen ezzel mindenki azt mondja, hogy nyugodtan bírálja a Népszavát, előtte olvassa. De legalább olvassa. Ahol minden nap megpróbáljuk ezeket megmutatni. Jó, én ezeket nagyon bírtam különben, mindig őrült módon bírtam, amikor a G-nap után hát itt jöttem, mentem össze-vissza. Jó, most érteni fogod, hogy mit akarok én ezzel mondani, és nem akarom én mentegetni azt a magyar nemzetet, meg magamat se. Csak ez a Nem olvasok című izé, és akkor voltam az ATV-ben, már akkor még hívogattak, és hát ott összefutottunk a folyosón, és akkor jött egy nagyon jeles, volt parlamenti képviselő, szintén ilyen vitapartnernek, és akkor ilyen üdvözült mosollyal mondja nekem, hogy Sándor, most már olvasom a Magyar Nemzetet, amióta nem propagandalap. És akkor mondom, hogy mit jelent? Mi az, hogy most már olvasom a Magyar Nemzetet? Hát, hogy mondja, 10 évig nem olvastam. Mondom, és akkor honnan veszi, hogy propagandalap? Most, tehát itt most én az olvasással kapcsolatos problémáimmal küzdök. Érted? Hát tehát... De szerintem, ha azt elérnénk, hogy ugye nem mindenki véleményazonosságért, vagy vélemény megerősítésért olvasnak, akkor minden rendben lenne, de az emberek nem kíváncsiak az információkra. Azt szeretnék elérni, hogy tudjanak bólogatni, hogy igen, én is pont így gondolom, nagyon helyesen gondolják. Tudod, nagyon érdekes volt, és akkor még egy percre föltartanak. Tegnap a vitának egyik nagyon fontos kérdése volt, ugye ez az egész hirdetési izé. És ugye a Kati is, meg a Laci is abban nagyjából egyet értett, az lenne az ideális állapot, a sajtót a piaci verseny alapján a piac tartaná el.
De arról azért mindig megfelel, és akkor mindenféle példákat, meg idézeteket mondanak meg, hogy itt így van, meg itt, de azért azt nem lehet egyrészt nem lehet eltekinteni attól a ténytől, hogy Magyarországon nincsenek olvasók, kettő, nincsenek szakszervezeti tagok, most túlzok. Amúgy meg kicsi a belső piac. Akkor azért valakinek, és hát mire tartjuk az államot? Nem azért tartjuk az államot, mert mit tudom én, ezt írta róla Platon, vagy azt írta róla Carl Schmitt, vagy nem tudom micsoda. Magyarországon tény, ami tény, ha én azt akarom, hogy egy mentálisan egészséges társadalom legyen, akkor azért az államnak ezt az igényt, ezt a szükséget föl kéne ismernie, most az oktatásról nem is beszélve, és hát kellő szabályozókkal el kellene érni ahhoz, hogy tényleg hogy valóságosan plurális sajtó legyen ebben az országban. És ne az történjen, ezt nem tudom, hallottad, de ma reggel hallgatom a Klubrádióba, valaki, vagy az Indexbe beküldött valaki egy nem, földrajzkönyvet, ahol azt tanítják az iskolába, meg az a téma kerül elemzésre, hogy az utóbbi időben egyre többen úgy gondolják széles a hazában, hogy a világon a legjobb hely, ahol élni lehet, az Magyarország. Na most, de ennek iszonyú árát fogjuk megfizetni. Ajaj. Itt egy társadalom, ami mindentől fél. Hogy van, hogyha a világisten kalapja lenne, Magyarország lenne a bokréta rajta? Aztán majd, hogyha aztán rendszerben a mondás. Igen, aztán ha majd meg szívni fogunk, akkor meg majd meglepődünk, és akkor majd kell találni újabb bűnbakokat. Na rémes. Jaj, Gyuri, ne haragudj, csak a tegnapi nap is annyira inspiráltam, akartalak én így ideleg föntartani. Teljesen rendben van. Na olvassanak népek, olvassanak, az Isten áldja meg magukat. Hát ne halljunk már meg hülyék. Köszönöm, Gyuri. Én köszönöm szépen. Hello, szia, köszönöm, szia. Szervusz. Ja. Ja, Istenem. Na. Azt hiszem itt az ideje elköszönni. Végül is itt egy kicsit hosszú volt. De mindegy, ezzel most én nem is foglalkozom, meg egyébként sem. Lesz miről még beszélni. Jó, egy dolgot viszont szóba hozok. Jelentem, hölgyeim és uraim, különös tekintettel a nyugdíj előtt állókra, hogy január 18-án, pénteken délután hát nem mondom, hogy jobb okosan meghalni egyébként se jó, de legalább ne hülyén. Szóval január 18-án folytatjuk Szatmári Tünde jeles, kitűnő, kiváló nyugdíj szakértővel a műsorfolyamunkat. Megpróbálunk ezúton is ezen eszközökkel is segíteni a nyugdíjba menőket, a nyugdíjba szándékozó menőket. Ezt jól megmondtam. Na szóval azokat az embereket, akik itt a nyugdíj kihívás előtt állnak, meg akinek a nyugdíjrendszerrel, meg a nyugdíjának az elbírálásával problémái vannak. Hamarosan megjelennek azok a témák, amit különösen figyelmükbe ajánlok. Pontosabban ajánlunk, mert a Tündével ez meg van beszélve, hallatlan gyakorlati tapasztalatokkal bír. Ha egyébként a hashtag Csintalan Sándor, hashtag Szatmári Tünde izét beütögetik a Facebookba, akkor az előző adásnak az anyagát mindenképpen érdemes megnézni a pályakezdő nyugdíjba szándékozóknak is. Nem tudom, mi jelentad most, hogy Ja, igen. Hát majd pénteken. Na, én szeretem a fát, tudom. Remélem olyan nagy blaszfémiát nem követek el, hogyha még péntekig itt lesz a karácsonyfa. Péntek reggel már úgyse fog zavarni senkit, mert reggel megyek erre az izotópos térvizsgálatra, tehát akkor már csak önöknek, vagy azoknak, akik látják, csak a holnapot kell kibírni. Egy élmény volt, már most hiányoznak. 100-szornak is egy a vége. Ölelés magyarok. Jaj, dolgot elfelejtettem. Már nagyon régen elfelejtettem emlegetni.
Most egyelőre csak annyival, hogy természetesen minden családtagjuknak, mindenkinek, akit szeretnek, de azoknak is, akikkel most vitában vannak. Meg egyébként az sem lenne baj, hogyha boldog új évet kívánnánk azoknak is, akiket nem szeretünk, mert ha nekik jobb talán, akkor mindannyiunknak jobb lesz. És nem lesz érvényes az, amit egy barátom mesélt tegnap, aki Olaszországból jár sokat Magyarországra, ide, hazánkba, hogy, mert visszakérdeztem, hogy na de hát azért nálatok se egyszerű ezekkel az urakkal, meg a Salvinikkel és a többivel. Azt mondja, de ahhoz képest Magyarországon rengeteg lehajtott fejű ember. Jó, ő nem csak a szórakozó és buli negyedbe jár. De Olaszországban legalább mosolyognak az emberek, meg örülnek egymásnak. Úgyhogy tényleg boldog új évet kívánok mindenkinek, és sok gyermeket. Ha valamit meg kellene határozni, hogy mi az, ami talán a legfontosabb, legyen áldott gyermekáldás. Egyébként is. Minden jót, viszont.